elégedetlenség egy országban, ebben az átalakulásban nem csak hogy lehet, hanem természetes is, hogy van. Ne vegyük rossz néven attól a nyugdíjastól, attól a sok gyermekestől, vagy bárkitől, aki valóban érzi az átalakulás terhét, vagy érzi a csalódottságát, és nem hajlandó mély külpolitikai összefüggésekkel, vagy egyéb nagy történelmi tényezők összhangba vételével vizsgálni azt az egyszerű kérdést, hogy neki nehezebb a megélhetése. Mindent elkövetünk, hogy elősegíthessük, hogy az átalakulással együtt a problémájuk megoldódjék. A felelősség azonban azoké a politikusoké, akik tudva a tényeket, ismerve, hogy mik azok, amiket nem lehetett volna másképp csinálni, vagy amelyek szükségszerűek, túlmenően egy demonstráció demokratikus jogán, demagóg célra akarják kihasználni saját önös politikai, még csak pártpolitikai se akarok mondani, céljaiért. Látták a kisgazda párt Tordján Féle szárnyának megfogalmazásában ezt a 20 pontot. Hát, mit lehet ehhez mondani? Tényleg örülnék, ha ezt a szakértői kormány névsort közzétennék. Már olyan jó lenne egyszer látni, hogy hol vannak ezek a szakértők, és milyen csodálatos mimikri fejlődött ki a politikai zoológiába az elmúlt évtizedekben. Mindenki szakértő lesz. Nem tudom, milyen alapon választják a szakértőt. Az-e a szakértő, aki betöltött az előző rezsimben egy magas hivatali polcot, vagy a pártközpontba lehetett szakértővé képezni, vagy attól lett szakértő, hogy elég kísérleti nyúl a magyar nép rendelkezésére állt, és úgy tudott kísérletezni, vagy azok, akik most, mint a fene nagy szakértők ülnek a parlament egyes sarkában. Hát hogy nem voltak képesek 4 évtizedig ebből valamit bemutatni? Megbecsült egykori ellenzéki társaik, kiváló szakértői. Hát hogy lehet, hogy nem tudtak már ebben? Hát minden hónapra ígérnek egy alternatív politikai vagy gazdasági program. És sehogy se születik meg. Vagy kérem szépen, itt van egy ilyen eset, külpolitika, Atlanti Szövetség. Hát beszéljünk ilyenekről. Előáll Horn Gyula, a Magyar Szocialista Párt elnöke, hogy kötelezzék ugye a kormányt, hogy azonnal kérjük a felvételünket a NATO-ba. Hát milyen kellemetlen, hogy most mi nem akar. Hát ezért követtem el előre a modortalanságot, hogy felszólaltam ugye rögtön, ami az egyébként parlamenti jogom van, napirend előtt, hogy ezt öntsük tisztán. Nem vártuk meg. Hát kiderül, hogy a saját pártjában is utólag ugye kétségek volt. Hát kérem, hát mi ez? Mivel játszunk? Hát világos, hogy kijelentettük, önök tudják az MDF országos gyűlésein, hogy mi az atlanti gondolat tagjai vagyunk. Moszkvában tárgyaltunk, elmentünk Brüsszelbe. Erre azonnali kötelezettség. Az már senkit se zavar, hogy a NATO ezt ebben a formában nem fogadná el. Erről beszél Bzezsinszky, erről beszélnek a többiek is. Hát kiteheti egy ország magát, hogy kérem, jelentkezünk, és most visszautat ettől a nagy szakértők? Vagy gazdasági téren. Hát mi olyan dolog történt, amiben ez a nagy szakértelem, a nagy szürke állomány, amit most már 2,5 éve hallunk. Kárpótlási kérdés. Ki nem tudja, hogy milyen nehéz technika. Álmatlan éjszakák, sok hetes tárgyalás, minden volt. Mindnyájan tudtuk, hogy ez egy nagyon nehéz kérdés, és most is az. Na de
Egyáltalán nem volt igény arra, hogy legyen Magyarországon valamiféle kárpótlás, hogy valamit visszakapjon. Hát az egyik rész azt mondhatta a Fidesz, hogy nem. A SZDSZ mindenki kapjon 20 000 forintot. Mindenki tudta, hogy őrültség. És gazdapártnak természetesen egy más elgondolása. Mit jelent ez? Nem egységes ebben a társadalom, egyszerűen szociológiai képletként itt állunk egy országban, amelyiknek van egy kialakult társadalmi struktúrája, ezen belül megvannak az érdekek, a Gyilaszféle új osztály minden volt kommunista országban igenis ott van, lehet, hogy szétesve, lehet, hogy meggyöngülve, de ott van, ezt a szociológiai valóságot, hogy divatos legyek, ami ennek az öröksége. Ezt mi pontosan tudjuk, elemezzük, figyelemmel kísérjük, és e szerint cselekedjünk, és e szerint politizáljuk.